Na jól van. Akkor most megmutatom, hogyan lehet az Ikravarts weboldalra egy napi hirdetést feltenni. Az eBay Classified-ot használva, mert én azt a hirdetési portált, oldalt használom, többek között lehet választani, az Ikravarts weboldalán fel van tüntetve. Én ezt szoktam meg, jelenleg ezt használom, majd lehet, hogy váltok. Akkor behozzuk a saját webirodánkat az Ikravartsba. Belépünk, másik fülön pedig megnyitjuk az eBay Classified-ot. ebayclassified.com. Visszamegyünk az Ikravartsba, itt belépünk a saját webirodánkba, login. Egy kicsit lassan tölti be, nem baj, megvárjuk. Igen, beírjuk, hogy jelszót, belépünk. Még van 6 óra és 56 percem. Legördítjük egészen oda, ahol azt írja, hogy please your ad, reklámfelrakás. Itt van 3 kék sor, az első step 1-et választjuk ki, choose add place. Itt pedig legördítjük addig, ahol látjátok, kivastagítottan feketén vannak megadva a reklámok. Zikler.com reklámai, és ezek közül teljesen tetszésszerűen valamelyiket kiválasztjuk. Mondjuk most legyen azt mondja, legyen ez, hogy iPad 2. Szóval ezt kijelölöm, kimásolom, és átmegyünk az eBay, és az eBay Classified-re. Itt pedig előtte azért érdemes regisztrálni, mert sokkal könnyebben lehet onnantól fogva a reklámot felrakni. Én már regisztráltam, ezért most belépek. Sign in. Regisztrálunk, nagyon egyszerű regisztrálás, mint egy átlagos normál web. E-mail címet kell létrehozni, tehát semmilyen nagy dolog nincs benne. És arra kattintunk rá, hogy post your free ad. Tehát tegyünk fel egy ingyenes hirdetést. Arra rákattintunk, itt kiválasztjuk azt, hogy electronics. Többnyire a hirdetéseinkben, a reklámainkban elektronikai cikkek szerepelnek, és megjelent az az oldal, ahol feladhatunk mi egy ingyen hirdetést. Ami fontos, hogy a free legyen mindig kipipálva, és akkor ide, ahol a description írja, ez maga a reklám akar lenni, azt, amit itt kijelöltünk, azt most ide bemásoljuk. Jobbklik és beillesztés. Kell adni neki egy titult, egy címet, vagy kiveszel magából a szövegből egy olyan mondatot, ami úgy gondolod, hogy reklámozza, tehát kiemeli, megmagyarázza körülbelül mi lesz abban a reklámban, vagy csak simán az első sort, én az első sort szoktam. Már kimásolom, oda beillesztem, és kész. Legördíted, és itt lent kell egy ilyen zipcode, meg kell adni a különböző városoknak a zipcode-ját. Ezt meg lehet nézni előre az interneten, de nyugodtan lehet próbálkozni is. 5 számjegyből kell álljon, azt írod, hogy 10001 mondjuk, és ide mellette, ahol írja, hogy City, State rákattintasz, akkor ott kijönnek azok a városok, amelyiknek ez a irányító száma. A speciál New York. Kiválasztod New York, de ha azt írod be, hogy 20001 és legördíted, akkor ez Washington. Ha azt írod be, hogy 3, nem biztos, hogy mindegyik működik, ha nem működik, akkor piros lesz. Ez nem gond, akkor ilyenkor lehet tovább menni 4. Az sem működik. Őt lehet próbálkozni, vagy a neten előre megnézed, vagy én simán csak próbálkoztam vele. Na jó, menjünk vissza New Yorkra. 1. Kiválasztom azt, hogy simán New York City. Maradjon New York. És azt mondom, hogy preview your ad. Nézzük meg a hirdetésünket. Akkor kész van. Itt mutatja, hogy ingyenes, hova szól, és maga a reklám micsoda.
Ha ezt átnéztük, igazából nincs is nagyon miért átnézni, akkor azt megmondod, hogy post your ad, tehát tegyük fel a hirdetést. Felraktuk, és megkaptunk egy ilyen e-mail weboldal címet. Ezt az egészet kijelöljük, kimásoljuk, és most visszamegyünk az Eagle-ba. Itt voltak a reklámok, felgördítjük a legelejére, és megnyomjuk ezt a Back to Advertising Options. És visszaugrik ebbe az oldalra, ahol 3 különböző kék sor volt. Ugye az első steppet választottuk ki az előbb, most a 2-est átugorjuk, és egyből a harmadikra kattintunk rá. Itt most gyakorlatilag annyit teszünk meg, hogy a feltett hirdetésünket elküldjük az Eagle-nak is, hogy azt tudja és tudja beazonosítani. Azt mondja, a legelső sorba bemásoljuk, beillesztjük azt, amit kijelöltünk, és ez csak azt, hogy hova akartad felrakni, hova tetted fel a hirdetést, ezért ki kell törölni a com utáni részeket. Kitöröljük, és az egész előtte levő dolog az, hogy New York City, ez megmaradhat, és a zárójelben a maga a weboldal. Aztán Ad Type, maga a reklám típusát ki kell választani, hát mi a Classified-ra raktuk fel, úgyhogy azt választjuk ki. És végül pedig ide beillesztjük magát a reklámnak a weboldalát, ahova felraktuk. Ez azt jelenti, hogy maga a HTTP-től fogva, de összes többit ki kell törölni. Tehát a New York City-t kitöröljük, és a legvégéről a zárójel bezárását. Ez maga az a weboldal, amire ha majd rákattintanak a cég, vagy bárki, akkor meg tudja nézni a mi hirdetésünket. És akkor most visszaigazoltuk az Eagle-nak, hogy mi feltettük a hirdetést. Ha megjelenik ezt, hogy Ad Submitted for Today, azt jelenti, hogy elfogadta a mai reklám felrakásunkat, és visszagördítjük a legelső oldalra, és ott már látjuk is fent, hogy még van 23 óra és 59 percünk. Következő reklám felrakásra. Ennyi volt a művelet, 1,5-2 perc, most magyarázásom miatt lett 7 perc, de ha már az ember leszokja és begyakorolja, akkor kb. 1,5 perc megoldom ezt. Köszönöm a figyelmet, kellemes estét mindenkinek!